2020-tól a karate olimpiai sportág, és azon kevés sportágak egyike, ahol találtak megoldást az online világversenyek megszervezésére. Én mindig ki akartam próbálni, és most meg is teszem, nem is akárkivel. Tartsatok velem! Maga a karate sportág Japánból származik, alapvetően tradicionális hagyományokkal bír, nagyon erős tradicionális hagyományokkal, viszont már sportággá fejlődött, tehát jelenleg, amit mi most csinálunk, az már az a karate, az a sportkarate, ami az olimpiára került. A kata az a forma gyakorlat, az úgy kell értelmezni, hogy egy képzeletbeli ellenféllel való küzdelem, a kumite pedig a küzdelem, az páros gyakorlat. Én már óvodáskortól tartok edzéseket, ez azt jelenti, hogy 4 éves kortól várom, de van olyan gyerkőcöm is, aki 3,5 éves. Bemutatom nektek Takács Esztert, aki még csak 13 éves. Vele fogok most edzeni. Lányok, indítom az órát, mert Eszterrel 7 éve foglalkozom, ő akkor egész kicsiként került hozzám, és már nagyon-nagyon hamar megláttam, hogy benne egy X van. 1000-ből egy ember ilyen tehetséges, mint ő, és ezek nem nagy szavak, hanem neki van egy olyan különleges képessége és intelligenciája ehhez a nagyon monoton edzésmunkához és versenyrendszerhez, amit a kata igényel, amit ő nagyon jól elbír fejben és testben is. Azért választottam a karatét, mert van 2 bátyám, és az egyikük már akkor karatézott, és felpróbáltam a karate ruhát, és már az is nagyon megtetszett. Aztán elmentem az első edzésre, ott is nagyon jó volt, és fél évig azért jártam először, mert nagyon szerettem Niki Sensei lenni. Már 1 hét után mondta nekem az edzőm, hogy nagyon ügyes vagyok, és elvitt egy versenyre, amit meg is nyertem, és ott már nagyon megszerettem ezt az egészet, és már ott tudtam, hogy ezt szeretném csinálni. A melegítést megcsináljuk, az izmaitokat teljesen a melegített öltözetek kérnek a területen. Egyformának kell, hogy legyen. Azt szimbolizálja, hogy az egyik a szellem, tehát az ész, a másik pedig az erő. Ennek az edzésen összhangban kell lennie, akkor vagyunk felkészülve. Úgy köszöntjük egymást, hogy meghajolunk, ez tiszteletet fejez ki. 5-öt fogok számolni, 5-öt fogunk ütni, és az 5-ödikre egy harci kiáltást fogsz kiabálni. Azt kell majd kiabálnod, hogy kiállj. Eszter is ugyanígy fog kiáltani. Kiállj! Na, ez volt a különbség, igen. Ez egy harci kiáltás. Ez komoly? De még itt álltál. Mi volt ez? És hány évet van kb? Hát ilyen 100-ből. Neked mennyi energiád van? Tehát mikor fáradsz el ebben az egészben? Nem szoktam nagyon elfáradni. De hogy lehet? Hát én csináltam 2 mozdulatot, és tönkre mentem tulajdonképpen, mert annyit kell koncentrálni. Te ezt örökkévalóságig tudnád csinálni? Igen, mert szeretem. Eszter hazai és nemzetközi szinten is nagyon nagy reménységnek számít. Itthon nem talál legyőzőre, egyelőre, hál' Istennek. Az én célom az, hogy amikor betölti a 14. életévét, onnantól kezdve kvalifikálhasson EB-re, VB-re, és ő képviselje Magyarországot katában, erre minden esélye megvan. Ha rossz kedvem van, vagy bármi, akkor is, ha edzek, akkor az úgy vidám leszek tőle. Sok versenyre szeretnék elmenni, és mindet meg szeretném nyerni.